A nyíregyháziak számára nem ismeretlen a forfordász neve. A táncos fiúk már bejárták az összes kontinenst, közel 50 országban mutatták be műsorukat az elmúlt 10 évben, és mindenhol büszkén hangoztatták, hogy nyíregyháziak. Azonban saját bevallásuk szerint, ha hazai közönség előtt kell fellépniük, mindig sokkal jobban izgulnak. Így volt ez most is, amikor a Váci Mihály Kulturális Központ kérte fel őket egy egész estés műsor bemutatására. A csapatunk nemrégiben ünnepelte ugye a 10 éves jubileumát, akkor egy nagyon nagyszabású műsorral készültünk, amit utána volt szerencsém még nyáron megismételni, duplázni ezzel, és hát most érkezett a felkérés ugye a Váci Mihály Kulturális Központ részéről, hogy szeretnék, hogyha a Forfordance egy újabb egész estés nagy műsorral mutatkozna be Nyíregyházán. Mi nagyon örültünk a felkérésnek, és hogyha már belekezdtünk, és ugye Nyíregyházán vagyunk, akkor a nyíregyháziakat mindig szeretjük egy kicsit meglepni, ezért a műsornak azt a címet adtuk, hogy ilyen még nem volt. Aztán valahogy a műsorkészítés közben valóban úgy szerkesztődött, úgy koreografálódott ez a műsor, hogy ilyen tényleg nem volt még. A mostani fellépésükre a régi koreográfiák egy részét felelevenítették, egy részét pedig felújították a táncosok, de természetesen új műsorszámokat is láthatott a közönség. A meglepetések itt nem értek véget. A nyíregyházi csapat a vendég előadók tekintetében is alkalmazta azt az elvet, hogy nem csak a régiekre van szükség, hanem az újakra is. Régi vendégek, új vendégek is vannak, a régiek közül mindenképp megemlíteném a Strox együttes, de nagyon fontos volt ennek a műsornak a szerkesztésében, hogy főleg helyi csapatokkal dolgozzunk együtt, ezért ilyen például a Párnograszt, vagy egy nagyon fiatal tehetséges fúvós banda a Kelet Brass Band, vagy konferálóként Bistély Attila, igazából rengeteg gyerek nőtt fel a kezei alatt, mint konferenc, illetve ami még nagyon különleges lesz, hogy régi táncostársaink lányokkal egy kicsit visszamegyünk mi is az autentikus néptánchoz, és a régi táncos párjainkkal lesz egy autentikus blokk is. A Forfordance életében továbbra sincs megállás. Másfél hét múlva Malajziát, januárban pedig Norvégiát hódítják majd meg a fiúk, és közben nem feledkeznek meg a hazai közönségről sem, hiszen Magyarországon is több helyen lépnek majd fel.